Mi kiválasztottuk, hogy a homocisztein szint emelkedéséből fakadó szív- és érrendszeri problémák. Ugye ez nagyon ritka ez a megközelítés ma még, holott egy 1932-es Nobel-díjas Vincent Duvignon fedezte fel, csak ez most kezd beérni, és akkor mint innovátorok eldöntöttük, hogy ezen az irányon megyünk tovább. Akkor már is meg kell, hogy kérdezzük, hogy akkor mi is ez a homocisztein? Mit csinál? Ez a homocisztein egy aminósav. Egy olyan aminósav, amire a szervezetnek nagyon nagy szüksége van. De probléma, ha ez a homocisztein szint megemelkedik egy adott érték fölé, természetesen az is probléma, ha lecsökken. Most a gyakoribb az, hogy megemelkedik ez a homocisztein szint, és az nagyon-nagyon sok problémát okoz. Mitől emelkedik ez meg, milyen károkat okoz a szervezetbe, és mit lehet ellene tenni? Ez valami remek. Nekem kérdeznem se kell, mert pontosan ezekre lettem volna kíváncsi. Egyébként, ha aminósav, akkor ezt mi termeljük, vagy kívülről vinnénk be? Nem, ez a szervezetből alakítja ki magának, sőt, a szervezet szabályozza is, mert nagyon okos dolog a mi szervezetünk. Csak van egy határ, amin túl nem tudja már szabályozni, és akkor megemelkedik olyan szintre, amely szinttől károkat okoz a szervezetbe. És akkor mi történik? Tehát mit csinál, amikor pont jó a szintje? Mikor jó a szintje, akkor a normál működését, a sejtműködéseket biztosítja. Ez, amikor ez a homocisztein szint jó, megfelelő, egy adathatáron belül van. És ha mondjuk megemelkedik, akkor... Igen. Na most, ha megemelkedik a homocisztein szint egy adott érték fölé, ezt onnan tudjuk, hogy a legegyszerűbb hely, hogy a vérkép készítetésnél bekérjük, hogy mérjék meg a homocisztein szintünket. Tehát amikor elmegyünk vért vetetni egy általános vizsgálathoz, akkor külön kell kérni? Külön kell kérni, de megmondom őszintén, csak magánlaboroknál lehet, mert nem TB támogatott. És annyit rögtön itt elmondok, a 10 mikromol per liter érték alatt rendben van, ha e fölött van, akkor már az kockázati tényező. És akkor elmondanám, hogy mi ennek a káros hatása. Hát ha maga a homocisztein szint megemelkedik, akkor károsítja a vérereknek a belső falát. Fokozza a vérlemezkék egymáshoz való csapódását, tapadását, és ezáltal érrelzárodásokat okozhat. Ide sorolható egyébként a stroke, az infarktus, trombózisok, hát mint az utolsó stb. Igen, kifejlett. Fokozza a véralvadást, károsítja az erek tágulási képességét. Tehát ezek a leggyakoribb káros hatásai ennek, de a kardiovaszkuláris, magyarul a szív- és érrendszer működését több szempontból károsítja, és azon kívül keringési, valamint a kardiovaszkuláris rendszert és a neurodegeneratív elváltozásokat. Talán úgy foglalnám össze, mint egy 100 betegséghez kapcsolódik.